Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Napfényes Vegán Séf YouTube csatornán, én Kovács Zoltán vagyok, a Napfényes Étterem kreatív séfe, és a mai menünk pedig egy isteni vadasmártás lesz, zsemlegombóccal és egy grillezett karfióllal fogom tálalni. Gyertek, tartsatok velem most is! Kezdjünk is a főzésbe, ugye 3 fázisos a recept, a mártás, a gombóc és a feltét. A gombóccal fogunk kezdeni, hiszen állni kell egy picit hagyni a masszánkat, és először is kifliből fogom készíteni a zsemlegombócot, ugye, de akár zsemléből, akár kifliből, akár kenyérből készítitek, hasonlatos lesz a metódus. Először is fogom a kifliket, vagy bármilyen pékárút, lehet, ha már kicsit szikkat, egész nyugodtan használhatjátok, ha esetleg nagyon kérges, nagyon vastag a héja és száraz, akkor azt érdemes levágni. Kis kockákra fölvágom a pékárunkat, az azt jelenti, hogy körülbelül ilyen 2x2 centisre maximum, és már előkészítettem egy tepsit, rajta egy kis táppapír, a sütőt begyújtottam forróra, és szépen ki fogjuk szárítani, megszikkasztjuk a pékárunkat, a kifli kockákat. Oké, meg is vagyunk. Mehet szépen a sütőbe. Nem akarom megpirítani túl erősen, az a lényeg, hogy egy kicsit szikkadjon ki, addig előkészítjük a többi összetevőt. Először is pirítunk hozzá egy fél fej hagymát. Már elindítottam a serpenyőt, forrósodik, mehet bele egy kis olívaolaj. Közben ne feledkezzünk meg a zsemlekockáról sem, nehogy túlpiruljanak. Jól néz ki, megszikkadtak. Picit hadd hűljön, a hagyma mehet a serpenyőbe, szép lassan elindulhat a pirulás. Jó, amíg ez megtörténik, vágok még egy kis petrezselymet, ez is frissen mehet majd a gombócba. Egy kevés margarinnal még dúsítom, tudom, nem szeretjük, de néha egy-egy ételbe kedvelem az ízvilágát. Közben kihűltek a zsemlekockáim, és mehetnek az üvegtálba. Nagyon szép zörgősek lettek, amint halljátok, egy enyhén megpirultak, jöhet is az ízesítés. Lassan jó lesz a hagymánk, és néhány gereszt fokhagymát belepréselhetünk. Ezzel már nem pirítom sokáig, csak így épp, hogy átveszi a serpenyő hőjét, amint látjátok, a hagymának már van egy kis aranysárgás színe, tökéletesen megfelel nekünk, mehet is a zsemlekockákra, mehet bele a petrezselyem, ezt bőségesen ide szántam mindet, és akkor a fűszerezés. Egy kis feketesó, ez egy pici kénes, ilyen tojásos ízvilágot kölcsönöz. A gombócunknak mehet bele bors, bőven, frissen őrölt. Ez az. Pici só, hiszen azért a fekete só nem biztos, hogy elég lesz, egyelőre így jó lesz. Van egy fakanalam, enyhén elkeverjük. És most ahhoz, hogy ez gombóc legyen, kelleni fog egy kötőanyag, az pedig a liszt lesz. Lehet egyébként gluténmentes változatban zappehely liszttel is dolgozni, természetesen akkor ne ilyen kiflit használjatok, hanem gluténmentes pékárút, és ezzel a liszttel egyszerűen megszórom. Ezt most tetszőlegesen megérzem, hogy mennyire van szükségem, körülbelül egyelőre ennyi, és van itt egy kis szódabikarbónám, vagy sütőport is használtok, ebből is egy csipettel szórok rá, mert az a célom, hogy egy picit lazítsam majd a masszámat főzés közben. Na, és akkor most jön a folyadék. Ugye zsíradék van benne, olaj, margarin, zsemlekocka, a liszt, mint kötőanyag, fűszerek benne vannak, és jöhet egy kis növényi tej, bármit használhattok, de ha nincs, akkor víz is lehet. Kicsit zamatosabb, ad neki egy édeskés ízvilágot, ezt bele is öntöm, és akkor nézzük, hogy áll össze a masszánk. Na, úgy néz ki, jó lesz a masszánk,
azért ugye, mint minden receptet a videó alá tételesen, precízen ki szoktam írni. Most is ez fog történni, de ahány kifli, ahány fajta liszt, annyiféle metodika és viselkedési módszer, úgyhogy nem biztos, hogy ugyanilyen lesz az állagotok, ha esetleg másfajta zsömlét használtok, vagy jobban ki van szikkadva, vagy kisebbre van vágva, vagy nagyobbra van vágva. Tehát sok mindenen múlik, hogy milyen lesz az állag, ezért mutatom nektek, hogy ez itt a tapasztalat, hogy van is kötőanyag közötte, de itt vannak a kis zsemle kockák, szépen látszanak, és most nagyon fontos, hogy állni hagyjuk egy jó kis időre, amíg szépen össze nem áll a masszánk, szépen a szikkadt zsemle kockák egy picit átitatódnak itt a galuskával. Egy folpakkal letakarom a zsemlegombóc masszát, amúgy nagyon jól néz ki, egyszerűen csak ide félreteszem. Addig, amíg áll, addig készítsük el a vadasmártást. Egyszer már csináltam ide a csatornára egy vadas videót, nézzétek meg, egy klasszikus, ilyen jó sárgarépás, mustáros ízvilág, ez is hasonló lesz, de egy picit csavarunk rajta, majd időközben kiderül, hogy mi a változás. Kezdjük is el. Kevés olajat teszek a kis láboskámba, pici nátscukorral, egy 50-60 g nátscukorral indítunk. Ez azt jelenti, hogy szép lassan megkaramellizáljuk, megolvasztjuk a cukrot, és amikor aranysárga, aranybarna lesz, akkor már mehet rá a hagyma, amit addig előkészítek, azaz összevágom. Hát szinte lehet tetszőlegesen vágni, de úgymond ilyen kisebb kockákra fogom egyszerűen csak így összecsapni. Jó, hát még van egy kis időnk a karamell elkészültéig, úgyhogy jöhet a következő összetevő, amit itt a deszkán addig szépen várakoztatunk. Egyszerűen csak karikára vágom a sárgarépát. Jöhet egy kis fehérrépa. Imádom a fehérrépa fűszeres illatát, jó édeskés, ugye a sárgarépa is abszolút édes. Nagyon jó, és egy pici zellert is tegyünk bele. Tegyünk bele egy kis szárzellert, mondjuk egy felet. Ezt egyszerűen csak így összevágom. Oké. Meg egy picit ebből a sima zellerből is, a gyökérből, a gumós zellerből. Jó, ezek csak inkább ilyen fűszer gyanánt fognak szerepelni, amint látjátok azért a sárgarépa jóval nagyobb hangsúlyt kap. Lesz itt még fokhagymánk, ezt már most megvágom szintén, egyszerűen csak darabolok egy kicsit rajta és kész. Egy kápia paprikát fogok beletenni, kicsit kimagozzuk, és így szépen várjuk azt, hogy elkészüljön a karamell. Jó, kezd kialakulni a karamell, amint látjátok, szépen olvad a cukor, és már mehet is bele a hagyma, nem égetjük el. Hagymával egy picit pirítjuk. Ez a fél perc elég is neki. Picit összehúzta a karamellt, amint látjátok, szépen lehűtötte. Előpirult a hagymánk. Nagyon jó, mehet bele a többi összetevő. Az összes zöldséget szépen beleteszem. Indulhat a fűszerezés. Méghozzá a jó öreg frissen őrölt borsunk. Ugye a fokhagymát már beletettük, azzal nem kell tovább foglalkozni, mehet bele egy kicsi só, jöhet hozzá egy kis szójaszósz is, ez csak úgy az íz és a színe vége. Maradjunk még egy picit a fűszerezésnél. Van itt egy kis kakukkfüvem, amivel eltérek a klasszikus vadas ízvilágtól, egy kicsit ezt az erdei vonalat behozom, 2023-as évjáratú kakukkfű, házi szárítású, ezt szépen rámorzsoljuk. Hú, nagyon jó kis illata van. Van még itt egy pici majoranna, ebből is egy keveset teszek bele, nem kell sok, megmorzsolom az ujjaim között, és szint úgy mehet az alapunkra. Most jöhet egy kis víz, egy keveset aláöntök, hiszen ebből egy mártás lesz, úgyhogy némi nedvességet bele kell tegyünk. Fedő,
és egyelőre puhára pároljuk. Eltelt egy kis idő, nézzük is meg a mártás alapját. Nagyon jó, puhulnak a zöldségek. Most ezen a ponton teszünk bele még némi összetevőt. Először is egy kevés fűszerpaprikát. Ez egy picit füstölt, egy jó teáskanálnyit, csak így az íze véget. És van nekem még itt egy kis dijoni mustár. Ezt is szépen egy jó evőkanállal teszünk bele, ugye a vadasnak ez egy nagy kedvence, hát, hogy egy kicsit többet is. És a következő pedig a paradicsompüré. Hopp! Kicuppant, ebből nem kell sok, szintén egy evőkanállal, picit sűríti, ad neki egy kis savat, úgyhogy sokat várok ezektől a fűszerektől, hogy még dobják a kis alapunkat. Mivel egy sűrű mártást szeretnék most, egyelőre nem teszek bele több folyadékot, mehet vissza rá a tető, tovább főzzük, és amíg készre párolódik, addig egy darab citromot szépen kipréselem a levét. De még mielőtt kipréselném a levét, szükségem lesz egy másik recepthez, a héjára, úgyhogy mivel én csak biocitromot használok ilyen célra, úgyhogy nem szeretném kidobni a héját, előre lereszelem. Egyébként, ha valaki sok citromot fogyaszt otthon, nagy a család, és ilyenkor téli időszakban esetleg megfázás ellen, vagy amúgy is sokat fogyasztotok, akkor érdemes a héját, a kezeltlen citromhéját nagy mennyiségbe folyamatosan lereszelni, és egy kis kristálycukorral egy üvegbe betenni és elkeverni, hűtőben gyönyörűen eláll hetekig, akár hónapokig is. És akkor bármikor elővehetitek, ha valami kis sütemény ötlet van, és már van is hozzá citromhéjatok. Na, kipréseljük a levét szépen. Eljött az idő, ahogy látom, készre párolódtak a zöldségek, és megcseréljük itt ezzel a serpenyővel. Le fogjuk turmixolni, de mielőtt ez megtörténik, egy kis növényi joghurtot teszek bele néhány evőkanállal. Úgy, ez nagyon szépen krémesíti, dúsítja, és van itt egy pici tejszínem, szintén egy kis növény összetevő. Szuper, remélem elég lesz. És jöhet a citromlé, amit az imént lepréseltünk, vigyázzunk a magjára. Érdemes egy picit megkóstolni. Egy kis szójaszosszal még dúsítjuk, hogy a sóssága is teltebb legyen. Jöhet a következő kör. El is készültünk. Gyönyörű, mély, okkersárga színe lett. Remélem jól mondtam. De nagyon szép lett. Ez valószínűleg a kápia paprikától és a paradicsom pürétől lehetett ilyen testes. Egy kevés vízzel, ami itt maradt, picit kiöblítjük még, hiszen minden cseppje kincs ennek a finom mártásunknak. Most pedig nézzük meg az állagát, állítsuk be. Jól néz ki, jó sűrű, nem akarom, hogy vizes legyen, ez most direkt egy ilyen extra mártás. Most jön a gombóc főzése, át már egy jó órát. Természetesen előző nap bekeveritek és beteszitek a hűtőbe, vagy valami hűvös helyre, az is tökéletesen megfelel. Szóval lassan forr a vízünk, mehet bele egy jó evőkanál só, és van itt nekem egy kis fagylaltos kanalam, ez ilyen 4 dekás körülbelül, ezzel egyenletes kis gombócokat próbálok formázni. Egyelőre kisebbeket főzünk, hogy a belseje is sikeresen átfőjön, és mehet bele óvatosan a vízbe. Fontos, hogy ne zubogjon a víz, pláne az elején, mert nagyon hamar szétmehetnek a gombócok. Néhány perc kellett, még megfőnek a kis gombóckák, reméljük a belseje is jó, óvatosan kiszedjük, de egy picit megdagadtak, fönt vannak a főzővíz tetején, úgyhogy nagy valószínűséggel jó lesz.
átfőtt a belsejük, ezért sem szabad nagyra formázni őket. Jó, mehet bele a következő adag. Amíg az utolsó kanyar gombóc is megfő, készítsük elő a karfiolt. A karfiolból fogunk készíteni egy steak jellegű feltétet, és itt van a kis zöldségem, kivágom a zöld kis levelét. Közben a serpenyőt elkezdtem forrósítani, és a sütőt is begyújtottam 200 fokra. Az lesz a lényeg, hogy vágok egyszerűen egy vastagabb szeletet, egy jó 1,5 centit, így remélhetőleg a torzsája megtartja, és megpróbálok ebből a széléből is egy szeletet, bár itt már nincs semmilyen torzsa, ami összefogná. Ezt a vastagabb torzsát pedig egy picit megfarigcsálom, ami azt jelenti, hogy kicsit bevágom, hogy itt is át tudjon sülni és meg tudjon puhulni. Van itt még egy felünk. Úgy. Ezt is egy picit bevágom. És ebből is megpróbálok egy szeletet kivágni. Először is megborsozom, amíg felforrósodik az edényem, addig bőségesen megborsozom az egyik oldalát, és van nekem egy ilyen bio zöldség erőleves kockám, ezzel is be lehet ízesíteni. Egyszerűen fogjátok, és rá van morzsolva így a karfiolra. Mielőtt nekilátok a sütésnek, kivesszük a maradék gombócokat, mégiscsak 2 funkciót nehéz egyszerre ellátni a konyhában. Közben a serpenyőnk is elég forró, úgy néz ki, mehet bele egy kis olívaolaj, és akkor nézzük meg a sütést. Fűszerrel lefelé fogom beletenni, úgy, kicsit persze le is hullik róla, de nem probléma. Nézzük meg, hogy jó-e az egyik oldala már. Fontos, hogy nagyon szép. Ezt kerestem, ezt a színvilágot, úgyhogy már lehet is megfordítani. Ez is jó lesz, hiszen még a sütőbe kapnak hőt bőven. Eljött az időnk, le is kapcsolom a tűzhelyet, picit megpirult az alja is, és most egy 5-6 percre betesszük a sütőbe, kicsit kihúzzon, átsüljön a közepe is. Eljött az idő, megsült a karfiolunk is, nézzük. Azt a gyönyörűek. Fontos, hogy ne égjen meg az alja, bár pár szemcse ott, ami leesett, az egy kicsit megpirult, de nem baj, nézzük is a tálalást. Itt van a kis mártásunk, nézzétek milyen szép, testes, sűrű, gazdag. Jöhetnek a gombócok, hát egyet azért vágjunk szét, nézzük meg a belsejét, hogy ti is lássátok kb. Hogy néz ki. Aha, így néz ki, szépen átfőtt, és itt vannak a kis zsemlekockák, amik látszik külön, mint betét, úgyhogy elégedett vagyok. Mehet a tányérra 3 darab körülbelül. Pici jogkurttal meg lehet locsolni, ilyen kis fehér szín jól mutat a sötétebb mártáson, és egy pici petrezselyemmel megszórjuk. Jó. Na, íme el is készültem egy igazi télies vadasmártással. Láttátok, hogy milyen gazdag összetevőkből áll. Egy grillezett karfiolt tálaltam hozzá, ami lehet akár egy szelet szejtán, szója, borsófehérje, bármi, akár egy tofu is, amit szeretnétek, és egy újdonság a csatornán, hogy elkészítettem egy zsemle gombócot házilag. A receptet megtaláljátok a videó alatt, készítsétek el ezt is, és tálaljátok fel szeretteiteknek. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és találkozzunk a jövő héten is. Sziasztok!